Tisztelettel és szeretettel köszöntöm megjelent kedves vendégeinket. Örömünkre szolgál, hogy megtisztelt jelenlétével Kiskunfélegyháza város vezetés képviseletében Balla László alpolgármester úr. Köszöntöm intézményünk iskolarendőrét, Csordás József rendőr őrnagyurat. Köszöntöm intézményünk egykori dolgozóit, nyugdíjas pedagógusait, támogatóinkat, a kedves szülőket, nagyszülőket és hozzátartozóikat. Negyedik éve hívjuk és várjuk Önöket intézményünk karácsonyi műsorára, megköszönve így azt a sok segítséget, támogatást, amiben egész évben részesülünk Önöktől. Fogadják szeretettel intézményünk gyermekei és pedagógusai előadásában ajándékként, hálánk jeléül a Karácsonyi Ének című mesejátékot, karácsonyra hangolódva. Szeretném kérni, hogy a műsor után, míg a gyerekek meglepetésbe részesülnek, maradjonak velünk, hiszen készültünk egy kis aprósággal az Önök részére is. Át is adnám a szót Kaposiné Mészáros Ildikó gyógypedagógus kolléganőmnek, aki a mesejáték megálmodója és rendezője. Ezúton kívánok mindenkinek áldott karácsonyi ünnepeket és boldog új évet! Tisztelettel köszöntök én és minden kedves megjelent vendéget! Immár ez a negyedik alkalom, amelyet egy történet köré fonva adunk elő Önöknek karácsonykor. A diótörő, aki emlékszik még rá 4 évvel ezelőtt, a Holle anyó, a múlt évben előadott Kisfenyő története után most Dickens karácsonyi énekét dolgoztuk fel. A főszereplő Ebenezer Scrooge, aki foglalkozására tekintve milliómos, uzsorás, Scrooge fösvény, lelketlen, és utálja a karácsonyt. Utál minden szépet és jót, a karácsonyi ünnepeket, a karácsonyi ünnepekre való készülődést is egyenesen gyűlöli. Idén azonban meglátogatja 3 angyal, akik az elmúlt karácsony idézik elő, a jelen karácsonyt, és egy elképzelt jövőbeli karácsonyt idézik elő. A jelenben megismerjük Scrooge népes családját, akik nem tudják kifizetni mozgássérült kisfiúknak a gyógykezelését. Az átélt élmények hatására Scrooge megváltozik, jó emberré válik, mindenkit nagyon szeret, és természetesen kifizeti a kicsitém gyógykezelését. A regény 1843-ban íródott, de a történet üzenete a mai korban is aktuális. Valójában úgy is mondhatnánk, hogy a mi iskolánk igaz történetét adjuk most elő Önöknek. Fogadják szeretettel, kívánom, hogy fény és tiszta ünnep áradjon minden lélekből. Londonban vagyunk, valamikor a múlt század végén, egy jól működő üzletben, amely a Scrooge és Marley cég irodája.
A két cég tulajdonos közül már csak Scrooge van életben, de az üzlet ajtaja fölött még mindig ott díszeleg mindkettőjük neve. A céget egyszerűen így ismerik, Scrooge és Marley. Egyszer, az évnek valamennyi áldott napja közül éppen karácsony estéjén a vén Scrooge szorgoskodva ült az irodájában. Hideg, zord, harapós idő volt, s még hozzá ködös is. Igen, hideg ma az idő. Drága a szén, de ha nem felel meg valami, meg is válhatunk egymástól. Vidám karácsony, néném! Isten éltesse! Vidám karácsony, vadarság. A karácsony vadarság? Ezt nem gondolhatja komolyan. De igenis. Mi okod van neked a vidámságra? Elég szegény vagy. S mi oka van a mogorvaságra, erre a sok szomorúságra? Elég gazdag. Mi vadarság? De néném, nézzen ki inkább az ablakot, mindenki vidáman ünnepel. Kacagás, vidulás, a cipőből kibújás, kibújás, csitulás, paklan alá bebújás, bebújás, lapulás, holnap jön a Mikulás, bebújás, lapulás, holnap jön a Mikulás. Kacagás, vidulás, erre járt a Mikulás. Hallottátok a rénszarvasok történetét? A télapó szárnyát húzó rénszarvasokét? 8 voltak. Vágtázó, táncos, ágas, sárkány, üstökös, kupidó, vihar és villámlás. Aztán egyszer egy 9. szarvas is csatlakozott a fogadhoz. Furcsa jószág, furcsa néppel. Fényes, élénk, piros orrú rénszarvas. Rudolfnak hívják. Szépen sorban, a hatalmas zsákokban, én a tóka becsempész.
suttyogva. Sietős az útja nagyon, dolgik már az éjszaka, várja őt az ablakokba, még sok üres kis csizma. Visszaemlékszem a régi idők karácsonyára, mindig csodálatos napok jutnak eszembe,
amikor az emberek kitárták bezárt szívüket, szeretettel tekintettek egymás felé. S noha a karácsony soha egyetlen szem aranyat vagy ezüstöt nem adott nekem, mégis örömmel töltött el a szívemet. A magának még egy hangját meghallom, az állása elvesztésével ünnepelheti a karácsony. Nagyságot hatalmas szónok, csodálom, hogy nem választották meg képviselőnek. Na nem érgelődjön, inkább jöjjék el hozzánk holnap vacsorára. Na most már tényleg menjen innen a pokolba, legközelebb ott lássuk egymást viszont. De miért? Alá szolgálja. De akkor miért nem? Alá szolgálja. Igazán sajnálom, hogy ilyen csökönyösnek látom, de ezt a kísérletet karácsony tiszteletére meg kellett tennem. Én azért a karácsonyi hangulatomat szeretném megőrizni, és nektek is vidám karácsony kívánok. Életben maradt üzlettársa méltó örököse bőkezűségének. Igen. Mrs. Scrooge, az évnek ebben az ünnepi szakaszában a lehető legkívánatosabb, hogy valami csekénységet juttassunk a szegény és elhanyatott embereknek. Sok ezer ember van híján a legszükségesebb dolgoknak. Sok százezer ember van híján a legkisebb kényelemnek. Hölgyem! Nincsenek börtönök? Börtön van elég. És a dologházak üzemben vannak még? Igen, bárcsak azt mondhatnám, hogy nincsenek. És a törvények, amelyek ezeket szabályozzák? Buszgón működik mindkettő, hölgyem. Jó! Már azt hittem, meggátolta valami hasznos működésüket. Örömmel hallom, hogy nem így van. Mi egynéhányan úgy érezzük, hogy azok nemigen adnak keresztényekhez illő testi, lelki táplálékot a rászoruló szegényeknek. Ezért magunkra vállaltuk egy olyan alapítvány létesítését, amelyből enni, innivalót és tüzelőt vásárolhatunk a szegényeknek. Fénylő Szempár az alapítványunk neve. Azért választottuk ezt az időszakot az alapítványban az adománygyűjtésre, mert ilyenkor érzi a legkeservesebben a szükséget az ember. Milyen összeget írhatok a nevéhez, hölgyem? Semmiet. Hogy? Névtelen akar maradni? Egyedül akarok maradni. Nekem nincs vidám karácsonyom, és nem engedhetem meg magamnak, hogy naplopó karácsonyát virítsam fel. A fent említett intézményeket támogatja az állam. Aki rászorul, menjen oda. Sokan nem mehetnek oda, és sokan inkább meghalnának.
mint hogy oda kerüljenek. Akkor halljanak meg! Annyival is kevesebb a felesleges népesség. Alá szolgálja, hölgyeim! Alá szolgálja! Alá szolgálja! Nyilván méltánytalanságnak tartaná, ha ezért levonnék magától fél fontot. Persze azt nem tartja méltánytalannak, hogy a semmiért kell kiadnom egy napi fizetését. Asszonyom, ez csak egyszer fordulna elő ebben az évben. Gyönge mentség, hogy minden december 25-én meglopnak. Na de annál hamarabb legyen itt nekem holnap után reggel. Viszlát. Az iroda egy szempillantás alatt be volt zárva. A titkár kilépett az utcára, vidám gyerekek hógolyóztak és csúszkáltak a jégen. A titkár végig csúszott egy jeges részen, aztán boldogan rohant haza, ahogy csak a lába bírta. Nevetésünk lesz a szám, és a kis csikó, a számon meg sem áll, tág a lélek itt, akár a láthatán, és jó kedvünknek hangjait, a szél is tudja már. Scrooge mélabúsan baktatott lakása irányába. Otthona sötét volt és olcsó. Egy-két rozzant bútoron kívül nem sok mindent lehetett látni. Azokban a homályos szobákban lakott, amelyeket egykor elhunyt üzlettársa foglalt el. Hazaérve holdfáradtan ült be a hintaszékébe, elfogyasztotta szokásos zapkásáját, de ezen az estén nem tartott sokáig nyugalma. Ki volt? Inkább azt kérdez, ki voltam? Ki voltál? Életedben üzlettársad már mi? Nem vagy láncolva, miért? Ezt a láncot saját magam készítettem életemben. Minden egyes szemen, egyesével, szemről, szemre. Minden alkalom, amikor jól tehettem volna, sajnos elmulasztottam. Éppen ezért egyet szem került a láncomra. Nem tudtad, hogy halál után az elmulasztott alkalmat már nem lehet jóvá tenni? Hát én ó, Istenem, hányszor, de hányszor lett volna alkalmam rá, hogy ezt megtegyem? Sajnos én ezt elmulasztottam. Pedig te mindig jó üzlet azt, hogy voltál. Üzlet? Ó, bárcsak az emberség az üzletem, a jó akarat, a könyörületesség, a türelem és a szeretet. Egész évben ettől szenvedek a legjobban. Furdal a lelkiismeret, hogyan is lehettem ekkora buta, hogy nem segítettem embertársaim gondjártaján. Süketem és vakon jártam a világon. Ó, micsoda buta voltam. Vajon nem akadt volna olyan család, olyan kunyhó, ahol engem várnak? Hogy miként jöttem ide, azt neked el nem árulhatom. De sokszor, nagyon sokszor itt voltam mellette. És most mi lesz? Ma este egy angyal fog megjelenni nálad. Ez egy lehetőség? Várnőd még ma éjjel, a
még 12-t a harmadik. Jó. Boldogság. Szellemek meg angyalok nem is léteznek. Pillantás alatt eltűnt a kis szoba, és az angyal Mrs. Scrooge-gyal már a város utcáit rótták. Mrs. Scrooge mindent jól megfigyelhetett, hiszen őt és az angyalt senki sem láthatta. Az emberek sürögtek, forogtak az utcákon, felkaparták a havat a járdáról nagy zajcsapva, a gyerekek néhol hógolyókat dobáltak, és közben nagyokat kacagtak. London külvárosába élve megálltak egy szegényes hajléknál, ahol éppen Mrs. Scrooge titkára lakott, s népes családjával éppen folyt az ünnepi előkészület. Hol van már a bátyátok, pici Timmel? Tavaly ilyenkor Márta már hazahozta. Kukucs, itt vagyok! Karácsony napja van! Hát hol lennék ugyan, ha nem az én kis boldog családokban? Ó, milyen későn jöttél. Tudom, de hát tegnap sokkal kellett dolgoznom. Ma pedig takarítanom kellett. Csak hogy itt vagy már. Semmi baj. Gyere, ülj le a tűz mellé. Picit melegedjél föl, az Isten is megállhat véget. Köszönöm. Isten, Rafa, minek már fújj el, Márta, fújj el! És hogy viselte magát a pici Tim? Jó volt, hogy még valakelyes, hogy van látni. Valahogy gondolkodó gyermek lett belőle, hogy ilyen sokat üldögél magával. A múltkor azt is mondta, hogy reggeli látták itt a templomban az ember. Asztalhoz, készen van a vacsora! Angyal, mondd meg nekem, meggyógyul a picitim? Egy üres széket látok ebben a szegényes hajléban, és egy kegyelettel őzött mankó. Nem, mondd azt, hogy meggyógyul. Miért? Hát nem mindegy. Aki nem életre való, halljon meg. Azzal is kevesebb a felesleges népesség. Nem mondtad ekkor? Gyarló ember, lám milyen hideg és kemény szívű voltál, amikor a túlnépesedésről beszéltél. Azt hiszed, magad dönthetsz embertársai életéről vagy haláláról? Nem gondolod, hogy Isten előtt a te életed sokkal kevésbé fontos, mint az ilyen szegény gyermeké? Isten! Az ilyen beszéd előtted olyan, mint egy kukac a falevélet felhánytorgatná,
hogy lent a sárban túl sok éhes társa van. Van még remény arra, hogy jóvá tegyem? Igen. Ezért vagyok itt, hogy segítsen.
Ekközben beesteledett, és erősen havazott. Amint Mrs. Scrooge és az angyal végigmentek az utcákon, csodálatos volt a ragyogó fények tüze, amik a konyhákban, nappalikban és mindenféle szobákban kigyulladtak. Emmit azt mutatta a tűzlobogása, hogy meghitt családi vacsorához készülnek, s a tányérok már átmelegedtek a forró levestől. Amott a ház gyereknépe szaladt ki a hóba, hogy elsőnek üdvözölhesse az érkező rokonokat. Egy ház elé érve Mrs. Scrooge vidám zajra lett figyelmes. A házat is felismerte. Unokanővére Francis háza volt. Aha, görbüljen meg, ha nem azt mondod, hogy a karácsony madarság. És milyen komolyan gondolta? Annál jobban szégyelti magát. Bolondos egy asszony, az biztos, tele mindenféle bogarakkal, sibákkal, de hibái magukban hordják büntetésüket. Nekem egyébként semmi bajom nincs vele. Mulatságos, annyi szent! Bizonyosan tudom, hogy nagyon gazdag, legalábbis én úgy hallottam, semmi jóra nem használja a pénzét, még arra sem, hogy szépen és kényelmesen éljen. Vagy abban a hitben teljék öröme, hogy a pénzét nem fagyhatja. Ha-ha! Bizony, semmi jóra nem használja a pénzét. Én nem bírom elviselni a társaságát. Ó, én igen. Sajnálom szegény. Ugyan kiáltja kárát a mogorvaságára. Mindig csak ő maga. Fejébe veszik, hogy nem szeret minket, nem akar eljönni velünk vacsorázni, és egyedül ünnepel minden évben. Jaj, de nem sokat veszít vele mondjuk. Hát bizony volt veszít, nagyon jó vacsorát veszít el. Mindjárt kész a vacsora, kis türelem. Addig játszunk, kitalálunk. Én már gondoltam is valamit. Nem tár. Én ölé? Igen. Állat? Állat, igen. Vízben él? Nem vízben. Szárazföldi állat? Igen. Angyában van ilyen? Igen. Harapos? Nem harapos. Akkor tudom, a kutyát? Nem, de ne találgass. Valami különleges állat? Hú, egy különleges, én csak egyet ismerek belőle. Kutyagatják a piacon? Nem, de lehetne. Én is ismerem. Igen. Akkor tudom, a nagynévét Mrs. Scrooge. Igen, Scrooge nénire gondoltam. De milyen jó mulatságot szervezett nekünk? Együnk hát az egészségére. És akár örül neki, akár nem, én neki is szeretnék boldog karácsonyt kívánni, és mindannyiunknak. Csak járni kell.
sok jó barát van el. Sok jó barát van el. A gyermeki melódiák hallatára Mrs. Scrooge-nak hirtelen eszébe jutott az iskola és a játszópajtásai, amit az elmúlt karácsonyok angyala felidézte volt számára. Fokról fokra mind jobban ellágyult, és világosan érezte, hogyha gyakrabban hallgatta volna ezeket az édes hangokat, talán olyan ember lett volna belőle, aki az élet szépségeit is meglátja, és néha boldognak érzi magát, ha pedig az élet végére gondol, más is eszébe jut, nem csak a sírásó, aki szegény Márlit eltemette. Az angyal ismét elindult, Mrs. Scrooge pedig utána. Úgy tűnt Scrooge-nak, mintha megváltozott volna a város. Valahogy már nem a régi volt. De annyi bizonyos, hogy ott voltak a város szívében, a tőzsdén, az üzletemberek között, akik fels alá szaladgáltak, csörgették a pénzt a zsebükben, nézték az óráikat, úgy, ahogy Scrooge is sokszor látta már őket. Az angyal megállt egy kis csoport mellett, és így Scrooge tisztán hallotta a beszélgetésüket. Hogy van? Köszönöm, Néső. Jól, hát az öregvén mondtad, bátalkodod, mi? Úgy hallottunk róla. Nem sokottunk róla, csak annyit, hogy meghalt a részleteket, nem ismerem, csak annyit, hogy meghalt. Mikor halt meg? Azt hiszem, tegnap éjjel. Még daja volt, azt hiszem, hogy csal már meg. Tudja az Isten! Mit csinált a pénzével? Nem hallottam, talán a cégére adta rá, nem az biztos. Valószínűleg csinált a betésre, ha megvárnak se tudnánk, aki elmenne a temetésére. Mi lenne, ha hivatlanul összeállnánk és elmennénk? Nem is olyan rossz ötlet, nekem tetszik. Nekem nincs ellenemre, plánán, ha lesz halotti tor is. Ha a kiadós halotti tor lesz, szívesen elmegyek én is, de ital is legyen. Úgy látszik, én vagy részletek a legöndetlenebb. Mert se fekete kezdjük, nem szeretek fordani, se inni nem szokván. De kedvemre mégis elmegyek a temetésre. Ha jönnék velem valaki, jól azt gondolom, én voltam az elmúlt legjobb barátja. Valahány szóval után találkoztam vele. Megálltam egy pár óra, de már mennek kell, viszont látásra. Mi újság, jó vagy rossz? Rossz. Tönkre vagyunk téve. Nem, van még remény. Hát ha az a vén fukar megenyhülne, akkor igen, de a csodákban én már nem hiszem. Ő már túl van az hogy megjelentősen meghalt. És ki lesz ebbe az adósságunk? Minek kell majd a kölcsönt fizetni? Nem tudom, de igazán ritka bal szerepte volna, ha olyan kegyetlen hitelező lenne az utódja, mint amilyen ő volt. De mire ez kiderül, addigra talán megszerezzük a pénzt is. Ma akkor könnyű szívvel alszunk. Miről beszélnek ezek az emberek? Mondd meg! Menj! És nézd meg a feliratot! De angyal, mondd meg nekem, miért nem tudom. Ezek olyan dolgok, amik megtörténnek, vagy olyanok, amik megtörténhetnek? Menj! De hogyha az ember megváltozik, akkor más irányba halad, és más lesz a vég is. Mondd, hogy így van azzal is, amit most mutat nekem. Menj! Én vagyok ez az ember! Nem! Szerelem, nem! Nem, nem, nem változtam! Kérlek, hívd nekem! Kérlek, ne hívd, nem tudok olyan!
Nincs temetés. Nem is tudom, mit éve legyek. Könnyű vagyok, mint a toll. Boldog vagyok, mint egy gyermek, és szédülök, mint egy részek. Mrs. Scrooge áradozását templomi harangszó szakította meg. Soha még ilyen vidám csengésbongást nem hallott. Az ablakhoz rohant, kinyitotta, és kidugta a fejét. Se köd, se pára, tiszta, fényes, vidám, bizsergető hideg. Hideg, mely muzsikájával táncra perdíti a vért, aranyos napfény, tiszta égbolt, édes, üde levegő, víg harangszó. Ó, nagyon csodaszép, csodaszép volt minden. Köszönöm, hogy jelenleg a legnagyobb pulykát.
Ez aztán a bujka. Olyan lába van, mint egy strusznak. A taraja olyan vörös, mint a pecsét viaszt. Ezt nem tudod elvinni. Hívunk segítséget. Dominik, Tamás, gyertek! Tetőtől talpig ünneplőbe öltözött és kisétált. A nép ellepte az utcákat, úgy jártak fels alá, ahogy az idei karácsony angyala mutatta volt neki. Scrooge hátradugta a kezét és vidáman malmozott a hüvelykujjával. Oly derűs és bizalomkeltő volt a külseje, hogy nem egy vidám fickó köszönt rá. Jó reggelt, hölgyem! Kellemes karácsonyi ünnepeket! Oly jól esett neki ez a köszöngetés, hogy még évek múlva is, ha valami kellemes élményt akart elmondani, ezt emlegette. Alig jutott el a szomszéd utcába, amint látja, hogy jön ám szembe vele a tegnapi jótékonysági hölgyek közül mindkettő. Zavarba jött, és már előre tartott tőle. Micsoda szemeket fog rá vetni ez a derékasszony? Ám hirtelen meggondolta magát, és ő maga lépett oda hozzájuk. De vélem rám ismernek. Hogy sikerült a tegnapi körülkük? Remélem jól. Annyira aranyosak voltak, hogy tegnap hozzám is ellátogattak. Legyen szép karácsony! Szerencsém? Igen, én vagyok. És ne haragudjon a tegnapi esetre. Bocsánatot szeretnék kérni, és kérem, jegyezz el elő. Előjegyzem. A legnagyobb mértékben. Vegye úgy, hogy ezzel nagyon régi adósságomat is lerovom. Kérem, írjon fel, ugye megteszi? Ne szóljanak egy szót sem, inkább jöjjenek el hozzám teára egyszer. Remélem, lesz szerencsém. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Feltétlenül. Ön nagyon lekötelezett. Nagyon-nagyon köszönjük. Az ég áldja meg önt, hölgyem. Ég áldja önöket is. Boldog karácsonyt! Köszönöm.
hozzád visszatér. E sok-sok dal úgy felkavar, de mélyen zeng egy ősi hang, ne félj, hited elég a hosszú útra. Halleluja, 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 halleluja. Te ott vagy, hol a szeretet győz, hol kételyt bizonyosság elűz. Itt vagy, vélem érzem szüntelen. Hogy másnapján Mrs. Scrooge szokás szerint pontosan az íróasztalnál volt. Titkára természetesen még nem volt sehol, bár az óra már 8:30-et is elütötte. Aztán az óra 3:45-et ütött, s rohanva jött be Mr. Cratchit. Leteszi a táskáját, kabátját, gyorsan a helyére siet, és őrült tempóban írni kezd. Mégis hogy képzeli ön, hogy ilyenkor érkezik? Nagyon sajnálom, elkésett. Elkésett bizony. Jöjjön csak ide. Ígérem, többször nem fog előfordulni. Nem fogom tűrni tovább, hogy így menjenek itt a dolgok. Éppen ezért... Felemelem a fizetését! Boldog karácsony! Beszéljük a részleteket, hogy forró nincs mellett éjszaka, de most, gyorsan, szaladjon, tegyen magának is egy széttartót! Boldog karácsony, fusson haza a családjához! Mrs. Scrooge megtartotta a szavát, sőt, jóval többet tett, mint amennyire fogadalma kötötte. Kicsi Timhez, aki nem halt meg, olyan jó és gyöngéd volt, mintha az anyja lett volna. Az egész városban nem volt még egy olyan közismerten barátságos úriasszony, s olyan kitűnő főnök, s oly jó tétlélek, mint ő. Persze, akadtak, akik kinevették, kigúnyolták a hirtelen változás miatt, de ő nem sokat törődött velük. Nevessenek csak! Bölcsen tudta, hogy a jónak mindig akadnak gúnyolói, és olyanok, akik nevetnek rajta. Jobb, ha nevetnek, mintha haragszanak. Ő maga is jót nevetett ezen az okoskodáson. Az angyallal való társalgást beszüntette. Mértékletes, egyszerű életet élt, a karácsonyt pedig úgy ünnepelte meg, hogy bárki példát vehetett volna róla. Ezt tudta is róla mindenki. Isten áldja meg érte őt, s mindazokat, akik hozzá hasonlóan cselekszenek. A jó Isten áldása legyen mindnyájunkon. Mindenkinek boldog karácsonyt! Immer wenn es dir gut geht.
hogyha a vendégeink megtisztelnének azzal, hogy a bejáratnál egy szelet süteményt elfogadnak tőlünk. És köszönjük szépen mindenkinek, hogy eljött. A gyereket pedig Gabi néni hív benneteket az ajándékért.